Kedves garázsnézők, eddig csak a műsorvezető társam János vezette a nagy autókat, tehát nekem alapvető oktatást is kell tartani abból, hogy hogy kell egy ilyen nagy autót vezetni, úgyhogy itt most te jössz, mit kell majd csinálnom? Átütős váltója van a gépjárműnek, tehát 4 sebességi fokozat van. Itt átütöd a hosszú oldalra, ott megint ugyanazon a helyen a másik 4. Ez a 8 sebesség van felező is rajta, de azt üres állapotban nem szoktuk használni, csak hogyha rakott az autó. Általában másodikba szoktunk indulni. Utána a váltás harmadik, negyedik, utána átütöd. És 5-8-ig fölfelé a másik. Jó, mondjuk itt a telepen egy jó harmadikkal az elgurgatunk, tehát sehova nem lesz idegeskedés. Ő a kézifék? Ő a kézifék, igen. Arra van kioldva? Igen, fölfelé van kioldva. Mit kell még tudni az autóról? Mi az, amitől ez az Iveco több esetleg vagy jobb, mint az előző autók, amiket vezettél? Sokkal lényegesen halkabb, mint a dízelautók, és elég fürge is, környezetbarát ezért. Fogyasztási adatok mondjuk egy előző autóhoz képest? Fogyasztási adatok, megmondom őszintén, hogy ez kilogramban van, az meg literbe, tehát ezt az autót, hogyha teletankoljuk, akkor az 80 kiló körülbelül, ami belemegy, hát ugye a dízel autókban meg akár 200 liter is, és ez majdnem ugyanannyit elmegy vele, mint a... Tehát akkor azt kell mondanunk, hogy ez egy jóval takarékosabb. Jóval takarékosabb, igen. És ugye az a nagyon fontos, hogy csöndes. Milyen luxus szolgáltatásotok van? Azt látom, hogy van benne mondjuk szervókormány klíma, ezek gondolom a lényeg, és egy nagyon kényelmes ülés van, ezt nagyon tetszett, mikor beültem, hogy ilyen kis rugós, azt megmutatom a kamerának. Igen. Hogy mi az, ami még esetleg szükséges, és ami van benne? A retarder van 5 fokozat, nagyon-nagyon jó, erősebb, mint hogyha a féket használnád, szinte olyan, hogy a fékpedált nyomnád, lehet állítani a fokozatokat benne. Ugye a kamera, ami mutatja hátul a képet, egy teljesen átlagos személyautónak megfelelő felszereltsége van. Igen, a kormányon lehet vezérelni dolgokat, rádiót, ilyesmi. Tehát van egy kuplungunk. Igen. Behúzzuk másodikba. Igen. Ő kicsit meghúzott úgy magad, és akkor... Nagyon fordulékony, nagyon kis hibe fordul. Azt néztem, hogy a hátsó sorkerék is fordul ellenirányba. De mivel, hogy ilyen kis ívbe fordul, ezért egy picikével jobban kell figyelni, hogy a hátulja hogy mozog, igen. Megkockázhatom, hogy olyan kis ívben megfordul, mint egy nagyobb személyautó. Nagyon menő. Ez is nagyon nagy segítség. Jó, ez egy kicsit más, mint egy versenyautó. Persze, hogy ne. Nem is egy kicsit nagyon, de nagyon kellemes vezetni. Meg kell szokni, mint minden autót. Ja, és az, hogy van benne 1000 kilométer, az egy nagyon élvezetes dolog. Igen, tehát, hogy igen. Azt mondanám, hogy viszonylag új. Egyenesen mennyi? Igen, egyenesen. És milyen kedves, hogy van egy ilyen zöld sáv, gondolom az a legelkonfortosabb. Az a legoptimálisabb, hogyha 1700-1800-as fordulatnál váltunk különben föl. Hát az, akkor nem rárt az autó. Elképesztően személyautós, ahogy mondtad, igen, tényleg a vezetése. Tehát, hogy gyakorlatilag, amikor már megy, akkor nagyon kellemesen személyautós. Igen. Annyi, hogy amikor elindulunk, akkor egy kicsit több gázt kell adni, és egy nagyon picit lassabban reagál a gázpedál talán, igen, mint a dízelek. Hogy hívják a váltót? Milyen neve? Átütős? Á, mi pofozós váltónak hívjuk. Nagyon vicces neve van! Ezt akartam hallani, hogy valami olyan nevet találj ki neki, ami... Igen, az, hát mi így hívjuk, hogy pofozós. Pofozós váltó, nagyon vicces. Most forgattunk egyébként egy másik autóval, ahogy veszi, meg rakja le a hulladékot, és ez egy lakótelepnél volt, és ilyen elképesztő csönd volt. Tehát senki nem vett észre, hogy ott rosszabb volt a lakótelepen. És azért az nagyon nagy változás. Most sokat számít, mert sokan paraszkodnak, hogy 5 óra környékén, ugye kimegy az első járat, elkezdi, hát zajjal jár. De ezzel fel akkor az zajjal sem mind. Az élet az már csak ilyen kegyetlen, tehát amikor meg a szemét ott van, akkor meg örülnek, hogy elviszik. El kell vinni valakinek. Igen, én ezt mindig el szoktam magyarázni, vannak dolgok, amik oké, zajjal járnak, csak attól élek.